Ja, hogy ide igen, kell belenyomni. És beledobod. Ah, ötletes. Igen? Jó étvágyat! Muszáj mindenkihez így oda szólni. Most hadd lepődjenek meg a idegen nyelven. Aztán lehet, hogy egyszer visszaszól, hogy hello. Mert ugye itt állítólag Bécsbe, meg tilos megszólalniuk magyarul. Én meg hát én ezt letoljom. Valamilyen ilyen bűncselekmény, ha megszólal. C2-es hangjuk van. Ja. Mint a Budapesten lennék. Jön a 224. Körülbelül. Ja, kb. Csak szóló verzió. Ja. Taxis átenged minket. Köszönjük! Köszi! Köszi, nagyon kedvesek! Ami kötelességük átengedni. Hát nyilván. Ha előtt, akkor megbeperlem. Testi sértésért. Ennyi. Na. Köszi! Tényleg van spár. Betojás. Ennyi pénz be is megyek szerintem. Hát mit csinálsz? Amúgy is kell üdíteni már. Jó. Addig én lenézek a metróhoz, jó? Ne, mert eltűnsz. Dehogy tűnök. Mondom nem. Nem foglak keresgélni. Nem kell keresgélned.